Sziasztok! Üdvözlök mindenkit itt a Klasszik Kaszni legújabb adásában. Ma elhoztuk nektek a csatorna első brit autóját, egy 1970-es Triumph Spitfire-t. Tartsatok velünk! A Triumph története 1885-ben kezdődött, amikor eleinte biciklik gyártásával foglalkoztak. Idővel áttértek a személyautókra, viszont az elkövetkezendő évtizedekben elég nehéz dolga volt, mivel önálló gyártóként nem igazán tudtak teret hódítani. A második világháborút követően a Standard Motor Company fel is vásárolta, és a döntésük szerint a Standard limuzinokat és a Triumph pedig sportautókat gyártott. Kettőjüket végül 1960-ban a British Leyland vásárolta fel, ami a British Motor Company és a Leyland Motor Company fúziójából jött létre. A British Leylandről érdemes tudni, hogy az ő tulajdonában állt a legtöbb nagyon híres brit autógyártó. Ide tartozott például az Austin, ugye akkor az Austin Healey, az MG, ide tartozik még például a Princess és a Van den Pla is. A Triumph története az 1980-as évig tartott, az utolsó szériákat, az Acclaim-eket, amik Honda licenc alapján készültek, 81-től 84-ig forgalmazták. A Spitfire az 1962-es londoni autószalonon mutatkozott be, végül 1980-ig mondjuk úgy, hogy 4+1 szériája jelent meg, mivel volt belőle Mark 1-es, 2-es, 3-as, 4-es és az 1500-as változat. A típus neve utalás a Supermarine Spitfire-re, ami egy harci repülőgép volt. Ebben az időszakban más autókat is neveztek el repülőkről, vagy adtak ihletet az autók gyártásához. Gondoljunk csak az 50-es évek amerikai autóira, leginkább a Cadillacre, aminek az uszonyait Harley Earl amerikai vadászgépekről mintázta. Ha erre is kíváncsiak vagytok, akkor kattintsatok ide a felső sarokba, és ismerjétek meg az 56-os Cadillac-eket is. Üdvözlöm a nézőket, akik becsatlakoztak ebbe a műsorba, hogy megnézzék ennek az 1970-es Triumph Spitfire Mark 3-asnak a történetét. Koncz Andrásnak hívnak, és jelen pillanatban én vagyok a tulajdonosa ennek az autónak. Sokszor felmerül a kérdés, és felteszik nekem is a kérdést, hogy de miért ilyen autó, miért Spitfire? A Spitfire nem ismert Magyarországon. A Trabant, a Wartburg, a Zsiguli az ismert, de a Spitfire az nem. Vissza kell nagyon régenre menjek. 1965-ben kezdtem én az egyetemi tanulmányaimat itt Budapesten, amikor egy atyai jó baráttól kaptam egy kupac autóprospektust, az alapján, hogy tudták, hogy én szeretem az autókat. Ezek között, a prospektusok között találtam egy kis A4-es formátumú prospektust, az elején egy tündéri, gyönyörű, piros színű kicsi sportkocsival, és az volt ráírva, Triumph Spitfire 4.
Én ebbe az autóba, abban a pillanatban, amikor kinyitottam ezt a kiadványt és megnéztem, én ebbe beleszerettem. Ez egy igazi első pillanatra meglátni és megszeretni történet volt. És ez az a prospektus 1965-ből, amelyiket először megláttam, és megszerettem ezt az autót. Aztán természetesen az a szerelem, ez plátói maradt, én szerettem, ő nem is tudott rólam, és sok-sok év telt el. A autózás, pláne a veterán autózás abszolút távol került tőlem, éltem a mindennapi emberek mindennapi életét, de az agyamba hátul el volt raktározva egy Triumph Spitfire-nek a képe. És tudtam, hogy valamikor egyszer nekem lesz egy ilyen. És ez a valamikor, ez tulajdonképpen 2015-ben jött el, amikor belegondoltam, hogy az elkövetkezendő években nem leszek már fiatalabb, tehát ideje lenne lépni a régi szerelem megvalósítása érdekében, és hát végül is a családi kupaktanács úgy döntött, hogy jó, akkor nézzek utána, és akkor vegyek valamit. És így is történt, viszonylag rövid keresés után idehaza találtam egy példányt, nevezetesen ezt, meg tudtam egyezni a tulajdonosával, és megvettem. Az érdekessége az, hogy angol autó lévén ez nem Angliába készült, hanem egy Mechelen nevű városkába, Belgiumba. Ott volt a British Motors Corporationnek összeszerelő üzeme. Ott gyártották az Angliából hozott alkatrészekből, a 1970. július 28-án helyezték üzembe Hollandiába. Amikor én ezt megvettem, akkor ez egy pillanatnyilag használhatatlan és indíthatatlan jármű volt. Az OT minősítése megvolt már, de ugye az 5 év alatt lejár. Tehát én előről kezdtem OT minősítéssel, műszaki vizsgával. 2015-től mostanáig ugye 7 év telt el, ez alatt az idő alatt én körülbelül, meg a feleségem körülbelül 50 000 kilométert tettünk bele a gépbe, ami lényegesen több, mint a hétköznapi használatú autónkban ugyanezen az idő alatt megtett teljesítmény. Veterán találkozókra járunk, illetve az utóbbi 2-3 évben kedvencünké váltak a hazai klasszik versenyek, 1/100-as versenyek, úgyhogy azokat szoktuk látogatni. Nagyon jó az alkatrész ellátása, minden kapható hozzá, például Magyarországon lehet izzót kapni hozzá, meg biztosítékot, aztán az összes többit azt Angliába. Az autó belső részét láthatjátok, és egyből feltűnhet az, hogy nem olyan, mint a mai autók, elsősorban nincsenek asztalnyi nagyságú képernyők benne. Ez egy teljesen klasszikus műszerfal kialakítás. Első ránézésre is furcsa az, hogy miért van középen. Viszonylag kevés olyan autó volt az autógyártás során, amiknek középre került a műszerfala. Ennek az a praktikus magyarázata volt, hogy a baloldali kormányos, jobboldali kormányos autókat egyaránt ugyanazzal a műszerfallal, kapcsoló és minden elhelyezettséggel lehetett gyártani. Nagyon sokan megkérdezik azt, hogy hát ez angol autó, miért nem jobb oldalon van a kormánya?
Erre rettentő egyszerű a magyarázat, 18 éven keresztül készített 5 változatából 312 000 darab készült, és ennek a döntő része az vagy Európába, vagy Amerikába ment exportra. Már pedig ott bal oldalon van a kormány, úgyhogy ez egy olyan angol autó, aminek a 80 vagy 90%-ának a bal oldalán van a kormánya. Visszatérve a műszerfalra, nagyon hagyományos és egyben sportos is, középen a két nagy óra, a kilométeróra 200-ig kalibrálva, illetve a fordulatszámmérő, amiben 6500-nál van a piros vonal behúzva. Azt előre mondom, hogy a 200 km az sohasem volt egy reális sebesség ennek az autónak. Gyári újkorában 150-155 volt a sebessége. A két kisméretű műszer az a vízhőmérő, illetve az üzemanyagot mutatja. És hát kicsit eklektikusak a gomboknak a sora és a rajta levő ábrák. Ez egy húzókapcsoló, minden kapcsoló húzókapcsoló, kivéve amelyik nem. Ez a világításnak a kapcsolója, ez az ablaktörő kapcsolója, ez az ablakpumpa, Kispolszkiból mindenki ismerheti, meg a Zsiguliból a megnyomom és spriccel típusú pumpát. Ez az egy kapcsoló, melyik nem húzó, hanem fellekapcsoló, ez a fűtőventilátoré, ez a fűtésnek magának húzó kapcsolóval a szabályozása, tehát a melegnek, ez a szivatójé. Ugyanis hát ez még karburátoros motor, úgyhogy ezen szivató van, és azzal indul, ma reggel is azzal indult. Ami még feltűnik, és talán egy szép dolog, szép egység, az a kormány maga, egy Motolita nevezetű angol cégnek a gyártmánya. A cég már létezett a 60-as években, és az összes számottevő angol sportkocsi, a Jaguártól az Aston Martinig, az Austin Haley-től a Triumph Spitfire-ig, aki adott magára, ezt a kormányt cserélte. Ennek egyébként egy eléggé egyszerű bakelit fém kombinációjú kormánya volt, korán sem ilyen mutatós, mint itt. Sebességváltója 4 fokozatú, érdekessége az, hogy az első fokozat nincs szinkronizálva, tehát az csak állóhelyzetbe kapcsolható, ami 71-től jött ki a Mark 4-es, annak már a első fokozat is szinkronizált. Ez volt az utolsó évjárat, az 1970-es, amelyikben középen volt a műszerfal, és megint csak Amerika, ugyanis a közlekedésbiztonsági előírások szerint önállók a műszerfal, az a vezető előtt van, nem középen, tehát kénytelenek voltak az angolok bevezetni a jobboldali és baloldali műszerfalat. Ugyanilyen amerikai közlekedésbiztonsági kérés és elvárás volt a lökhárítónak a magasabb szintre való emelése. A korábbi változatoknál kb. 15 centivel lejjebb volt a lökhárító. El lehet képzelni egy korabeli amerikai cirkálót, és ezt hát bizony nem találkozott a lökhárító szintjük. Egyébként a Mark 3-as volt az, amelyiknek a műszerfala valójában fából volt, ez egy vastag, 10 mm vastag falemez. A korábbi változatoknál kicsit igénytelenebb módon a karosszéria színére festett acél volt, és abba voltak ugyanilyen elrendezésben a műszerek. Felnyitottuk a motorházat, és ezzel láthatóvá válik a Spitfire-nek az erőműve, ha egy kicsit túlozni akarok. Ez egy végtelenül egyszerű motor, az 1960-as éveknek, sőt talán az 50-es éveknek a technikáját tükrözi, öntött vasból készült minden része, egy alulvezérelt, felülszerepelt motor, 1296 köbcentis és 2 karburátoros, utalva a sportosságára, és ennek a 2 darab SU karburátornak köszönhetően 75 lóerőt adott le a gyártáskor, hogy ma mennyit, azzal nem kísérletezünk. Dinamó van benne, egyenárammal, feszültségszabályzóval, teljesen hagyományos, klasszikus gyújtás, és
és még itt a motorházban van, és látszik, hogy egykörös fékkel dolgozik még az autó, ami a mai előírásoknak ugye már messze nem felelne meg. Viszont korábban már elismerték azt, hogy 62-ben nem sok olyan autó volt, amelyiknek az első kerekén tárcsafék volt, ezen angol gyártmányú Girling tárcsafék van, hátul dobfékek. Ez a furcsa nagy motorháztető felhajtása után azonban komoly előnyöket nyújt, nagyon egyszerűen és nagyon könnyen szerelhetővé teszi az autót. Látható módon erről az oldalról is, arról az oldalról is mindenhez hozzá lehet férni. Én magam beszoktam lépni, leülök a kerékre és kényelmesen állítok gyújtást, vagy éppen igazgatom a karburátort, ha szükséges. Felmerülhet, hogy mit fogyaszt egy ilyen autó. Azt mondom, hogy hosszú évek átlagában 7,5 litert. Igaz, hogy azt a 100-as legdrágább benzinből. A Spitfire-ek motorja a korábban már említett Harald nevű autónak a motorjából származott, ott még csak 1000 köbcenti körüli volt az autó. A Mark 1-esnek a motorja 1145 köbcenti volt, 62 lóerő, ami a kor szokásos teljesítményeinél azért egy kicsit magasabb és izmosabb volt. Később ezt a 62 lóerőt a Mark 2-esnél felbővítették 67 lóerőre, és végül érdekes egybeesés, de 67-ben, amikor megjelent a Mark 3-as változat, akkor fel is fúrták a motort, és ekkor lett 1296 köbcentis, és erősebb is lett, 75 lóerős. A későbbi változata a Mark 4-es, az gyakorlatilag ugyanez a motor és 75 lóerő teljesítménnyel, az 1005-ös viszont csökkentett teljesítmény volt, annyira beléptett már az amerikai elvárások a környezetvédelmi szabályoknak a betartásáról, hogy ezt csak a motorok visszafolytásával tudták. Úgyhogy így állt elő az a furcsa helyzet, hogy az 1500-as változat csak 72 lóerős. Hát ennyit a Mark 3-as Spitfire-nek a motorjáról. Ha valaki egy ilyen autónak a felújításába fog, akkor nem árt, ha 2 ilyen kiadványt beszerez magának. Ez a Spitfire-ekre vonatkozó eredeti fotókat tartalmazza, nagy segítséget adva a helyreállításhoz, a korabeliség visszaállításához. Ez pedig egy alkatrész katalógus éppen egy angol cégtől, amiben robbantott ábrákkal, fotókkal segít beazonosítani, hogy mi is az, amit rendelni kell, és ők ezeket szállítják. Köszönjük, hogy ma is velünk tartottatok, ha tetszett a videó, iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le legújabb klasszikusainkról sem. Sziasztok! A Triumph története az 18... A típus neve egyben egy utalás is a Supermarine Spitfire. Viszont visszatérve a Spitfire-re, ő egy kiskategóriás, ő egy kistermetű sportautónak szánt. Bocs! Ja, jó, megyek? Kicsit elhadartam középen.